De lehet! Kérlek, ne! Emő! Kérlek, de ne! Emő! Viki, énekeljünk! Dehogy énekelek! Jaj, és kifilmazom az Emő, ne! Ne kifújjon az orrod, hadd lássuk! Ne engem! Ne, de most komolyan, Emő! Magama! Szia! Dóri. Meg a Viki. Na. Emő! Jaj! Viki, meg egy na! Nem volt jó! Na, még egyet akkor. Na, de... Nem tudom. De. Várjál, hogyan van az? Limpopói, pimpó, gyökeret, lopó... Szopó. Szopó, cápú, apú. Nem. Limpopói, pimpó, gyökeret, szopó, póni, lopopóló. Póni, lopopóló, popót, pápú, apú. Na, de most ne engem. Énekeljünk, Viki, kezdtem. Jazz dance. Az. Én táncoljunk is. Várj, dehogy is. Na. Nem. Nem, mert felteszed vitre. Nem teszem fel. De ezt fel fogod tenni vitre. Ez Na, alakíts, Viki. Nem alakíts. Alakítva, Egy kicsi. utána mi is alakítunk, de komolyan. Ja, persze. De, utána, akkor én alakítok veled. Fogjad. Én alakítok veled. Mit? Nem tudom, találj ki valamit. Ez egy idő, azt nem tudom. Találj ki valamit. Az előzőt én találtam ki. De nem tudok olyan viccesen. A te ujjaj. Hogyan van ez a tökös? Sárga, Sárgán virágzik a tök. Jaj, lassan hazadöszögök. Jaj, út közben megállok. Nagy kapcsiság. Jaj, Viki, kezd. Jaj, nem. Kocsatánk. Az hogyan van? Az nem. Így? Na Dóri, Én nem tudom a szöveget. hívják, hát. Nem, az hogyan van? Mi volt az a... Játszolgat nekik a koreográfiát. Te nem tudsz így cseszogni. Nem is kelled. Akkor mi? Na, na, kacsa De az táncoljatok. hogy van? Kacsa. Ja, így, ciripelő. Ciripelő. Madarak. Őket egy hülyének Mi vagyunk a főutcán. Sétáló utcán. Sétáló utcán. Nem mindegy. Na mindegy. Ne utálod. Ne utálod. Jaj, nem vagyunk ebből. Nem. Ma hanyadik van? 16. Nem. 17. Miért azt mondtam? 16-a van, tegnap. 17. Nézzem, megnézem a telefonomba. 17. Ez nehogy feltedd már vibre. Ez teszem már! Kémiat! Ne, tényleg, ne tegyék a szemét. Ezt így kell csinálni. Na jó, elég volt. Már ennyi. Madarak. Ciripelek! Én ennek akarom a szövegét tudni. Limbo! Sara, papa! Limbo! Papa, hogyan van? Repelj, Viki. Jazz dance. Te hallod, én közelítettem is. Ne! Az ógyuka. Ne, ezt tényleg, ezt töröljük ki. Na. De én nagyon közelítettem ám néha. Nem baj. Én is égek veled, hogy nem nézek akkor a szemekkel, mert én is égek. Dóri, kérlek, ne. Azt hiszem le, Viki, térdeljük le is. Na, oké. Dehogy is. Ó, megmutassam, mit vettem? Na. Most is kipakol, figyelj. Hogy megfogom. Ez a táskám. Fetesse fél a kezed.
Ezt az elsőt vettem. Hol is? A plázában. Ez nekem ugyanolyan van. Igen. De utánoztál. Nem, te utánoztál. Miért hazudsz? Te vetted már. És vettem a korzóba a New York kezemet. Fekete. Nézd! Napszemfény! Úri! Kötél jó lesz! Szeretetünk egy kötél. Na, ezt vettem. Bye-bye! Nézd a cipőm. Mit csináltuk? Minket itt hülyének néznek szerintem a... Teljesen szét a hajam. Szerintem meg aggódjál már az miatt, hogy miért szerintem nem is jöhetünk Mennyi be. az idő? 4 óra! Menjünk már, Viki, elkésik. De meg